A Jászlik-Kun-Szolnok megyei főügyészség vádat emelt két magyar nő ellen. Egyiküket előre kitervelten elkövetett emberölés büntetével és kifosztás büntetével, a másikat bűnpártolás büntetével vádolja az ügyészség. A vád szerint a 27 éves nő 2018 őszén Ausztriában, Bécsben ismerte meg későbbi áldozatát, egy másik földrészről származó férfit, aki a nőt nehéz helyzetéből kisegítette. Ez azt jelenti, hogy szállást, anyagi biztonságot nyújtott neki, ugyanakkor ellátta őt kábítószerrel is. A nő a férfit több ízben otthagyta, ilyenkor mindig visszament az ugyancsak Bécsben élő magyar barátjához, akivel se veled, se nélküled szerelmi viszonyban álltak. A vádlott 2019 elején ismét felvette a kapcsolatot a sértettel, aki ekkor már feleségül akarta venni őt. A nő ebbe beleegyezett, azonban a hónap közepétől már nem tartotta jó ötletnek a házasságkötést, mert úgy érezte, hogy a sértett erőszakos, és inkább magyar barátjával szeretne ismét együtt lenni. A vádlott felvette a kapcsolatot a magyar barátjával, aki azt tanácsolta neki, mondja el a sértetnek, hogy nem szereti, és hagyja el őt. A nő azonban, tartva a sértett kiterjedt kapcsolataitól és baráti körétől, azt tervezte, hogy inkább megöli a sértettet, és utána úgy tesz, mintha a férfi eltűnt volna, és erről nem rendelkezik információval. A vádlott várta a megfelelő alkalmat, amely 2019. február 24-én a reggeli órákban érkezett el. A vádlott és a sértett az előző napon és éjszaka szórakozás közben jelentős kábítószert fogyasztottak, és a reggeli órákban egy diszkóból tértek haza bécsi otthonukba, ahol lefekvéshez készülődtek. A férfi még elalvás előtt szeretkezni kívánt, ezért közeledni próbált a nőhöz. A vádlott azonban durván elutasította, letaszította magáról a sértettet a földre, majd sértegette. A férfi dühös lett, és megfenyegette a vádlottat. A nő ekkor felkapott az éjjeli szekrényről egy kést, amivel megszúrta a sértett nyakát, majd dulakodás közben többször testszerte megszúrta. A sértett röviddel a szúrásokat követően életét vesztette. A nő ezután elvette a sértett pénzét, 580 eurót, majd másnap a késsel és egy kalapács segítségével feldarabolta a sértettet, a testrészeket bőrönbe rakta, majd bérautóval édesanyja a másik vádlott Jászlatányi otthonába szállította. A következő napon a vádlottak a sértett maradványait egy bérelt autóval Jászalsó-Szentgyörgy külterületére szállították, egy betonáteresben elrejtették, majd sósavval leüntötték. Az ügyészség vádiratában indítványozta, hogy a bíróság az anyával szemben felfüggesztett szabadságvesztésbüntetést, a lányával szemben határozott idejű fegyházbüntetést szabjon ki. Az ügyben a szolnoki törvényszék fog első fokon bírói döntést hozni.